Bioport felfedező, Gimes, a gyilkos jutalma. Szlovákiában a Nyitrától északkeletre a Tibet-hegység déli oldalán 514 méterrel a tengerszint felett impozáns váron várja azokat, akik feljutnak oda az erdei ösvénen. Ebben az esetben nem közhely, hogy Gimesvára izgalmas felfedezni valóval szolgál, hiszen aránylag épségben fennmaradt és nincs képítve egy turisztikai látványosságnak annak minden nyugével. Vagyis nem kell vaskos belépőt fizetni, amiért cserébe mindenféle kiállítási vagy éppen szuvenírként támadó anakronizmusok rontják az élményt. Jobban szeretem a várálott, most kőhalom, kedv és öröm röpkedtek érzésével felidézni a korokat, amelyeknek tanúi voltak a régmúlt maradványai. Gimes várának régmúltja pedig érdekes. Rögtön egy középkori krimivel indul. A sztori Nagy Lajossal kezdődik, akinek országait ugyan nem most a három tenger, de azért Magyarországnak legjelentősebb szerepe tényleg alatta volt az európai politikában. Élet egyik fő törekvése volt, hogy Nápoly és a Magyar Királyság felett egy Anjou házi prosperáljon, akár tesója, akár saját maga. Ez végül nem jött össze mindenféle gyilkosságok következtében, és dicsőséges, de haszontalan hagyjáratok ellenére. Így biztos elmorzsolt volna egy Istennek hála könycseppet a szemében, ha tudta volna, hogy az egyik kedvence, Kis Károly előbb nápolyi király lett, majd meghívást kapott a magyar trónra. Akkoriban az a szokás járta, hogy az urak pártoskodtak, a saját anyagi érdekeik szerint választanak oldat, és nem riadtak vissza a legalantosabb cselszövésektől sem. Még szerencse, hogy ez már a múlté, és most már nem jellemző a magyarokra. Ezt most nem gondoltam komolyan. Igaz. A főbb szereplők tehát a következők. Kotromanics, vagyis Boszniai Erzsébet, Nagy Lajos király özvegye, régensként gyakorlatilag a valódi uralkodó, amely szerepét túlságosan is élvezte. Lánya, a még tinédzser Mária, frissen választott király. Igen király, nem királynő, mert azt az akkori magyar jogrendszer nem ismerte, de fiúsítva már rex lehetett. Az akkori alkotmány még rugalmasabb volt. Garai Miklós nádor, mint kisúj, akarom mondani a cselszövő. Erzsébet mellett ő volt a legbefolyásosabb az új király érkezéséig, nyilván nem szívesen vált meg a hatalmától. Az Erzsébet és Garai által vezetett krik célja az volt, hogy olyan férjet találjon Máriának, aki nem veszélyezteti a befolyásukat. Az első kiszemeltjük Orleáni Lajos volt, de a franciák olyannyira nem voltak akkor népszerűek Európa szerte, hogy erről a tervből végül is letettek. A másik párt jelöltjét fogadták hát el, luxemburgi Zsimonddal adták összesettében a lányt. Viszont volt még egy, főleg délvidéki nemesekből álló párt. Második Károly nápolyi király, aki csekély magassága miatt a kis nevet kapta, lett a jelöltjük. Békésnek is nevezték, mert jó diplomáciai érzékkel lavírozott a szövevényes itáliai politikában, bár éppen a pápával volt némi nézeteltérése, ami miatt kiközösítés alatt volt. Ez járt némi hátránnyal, többek között büntetlenül meg lehetett gyilkolni. Ez nem volt előny. A valószínűleg a legrövidebb szálat húzó Forgács Balázs volt a végrehajtó. Ételfogó mesterként szolgált a királynők körül. A fő motivációja az lehetett, hogy jutalmú szerette volna visszakapni ősei jogos jussát, de az akkori bulvárkrónikák ennél romantikusabb okot is sejtettek. Erzsébet királynővel is szorosabb kapcsolatot ápolt, mint az illendő. A trónok harcára utalás nem véletlen, igazi politikai dráma volt ez a javából, némi szerelmi szállal. De lássuk, mi vezetett a végzetes éjszakához. Tehát még Zsigmond házasodott, addig Kis Károly elfogadta a támogató klikjének a meghívását. Zsigmond ősiesen elszaladt, mikor Kis Károly jött, látott és úgy érezte győzött, mikor 1385. december 31-én föltették a fejére a koronát. Azt nem tudom, hogy valóban a legkisebb termetű királyunk volt-e, de azt igen, hogy ő volt a legrövidebb ideig uralkodó. Bő egy hónap telt el, úgy tűnt békében, de a látszat csalt. Február 7-én Garai nádor a lánya esküvőjére hivatkozva nagy katonai kísérlettel jelent meg a királyi vár körül. Erzsébet este magához szólította Károlyt, hogy eljut olvassák el luxemburgi Zsigmond levelét. Levelet nem kapott, azonban fémet igen. Forgács Balázs a felszolgálást hanyagolva 3-szor sújtott le a királyra. Károly király pedig, már ilyen iszonyatos sebet kapott, nem esett el, hanem fölkelvén arról szerencsétlen helyről, ahol ült, lassú és ingadozó léptekkel elindult, a padlón hosszú vérnyomokat hagyva. Az uralkodó olasz testőreit hamar legyűjték, majd a súlyosan sebesült király szobafogságra ítélték az endülők. De meghalni az Istenek nem akart egyből, ezért előbb az orvosai próbáltak pontot tenni az ügy végére, és bár a középkori orvostudomány hatásos volt a lelkek szaporításában, ezúttal ez nem jött be. Végül maradt a hagyományos megfojtás, hogy végre pontot tegyenek az ügy végére, miért letelik a hónap. Volt király, nincs király,
és jött egy 15 éves szuverén káosz az országban, míg Zsigmond meg nem tudta szilárdítani némileg az királyi hatalmat. De az ország európai nagyhatalmi státuszának terve oda lett végérvényesen. Az olaszok bosszúja azonban nem maradt el, 5 hónapra rá Mária kivételével az egész díszes kompániát meggyilkolták a délvidéki Garavála mellett, még Erzsébetet is, majd Forgács Balázs és Karai Miklós fejét a nápolyi nap barnította Asszottály, miután közszelmére tette azokat Kis Károly özvegye. Sì, signore, rendet jöttem teremteni ebbe az országban, már felkértek rá. Miért van itt olyan korrupciós maffia, mint még Nápolyban sem? Főleg Signore Garai gyanús nekem. Ez a két királynő kedvensnek tűnik, sokszor beszélgetek velük, annak ellenére szívesen látnak, hogy keresztül húztam a számításaikat. Nyomorult bestek alján törpe idejön, és azt hiszi, diktálhat nekünk. Mi szuverének vagyunk, a francia Lajos a mi emberünk, akarom mondani a luxemburgi Zsigmond. Mindegy, csak ne ugasson bele az ügyeinkbe. Egy nagy Lajosnak voltam a hitvese, erre meg egy Kis Károly ugráltatna. Én még csak 14 éves vagyok, és már döglenek utána a pasik. Meg kellett tennem. A nádor is bízott bennem, és Erzsébet. Ó, azok a királynői szemek mindig megigéznek. Egyébként is ki van közösítve Károly. Őszentségek kezet csókolhat. Miért volt érdekes ezt a bájos középkori történetet elmesélni? Mert Forgács Balázs utalma nem volt más, mint Gimes vára és a hozzá tartozó uradalom. A birtokban maradó Forgács család tehát büszke lett a várszerző hőse, még ha csak egy szimpla orgyilkos is volt, de akkoriban is járt a mondás, hogy ne kérdezze senki, hogyan jött össze az első millió, akarom mondani vár. Az erődítményt 1265 körül a tatárjárás utáni kővár építési projekt keretében emelte, a krónikák tanúsága szerint a honpázmány nembeli Ivánka fia András, aki a múhi csatában vitézkedve nyerte el a birtokot jutalmul 4. Bélától. A történet szerint a csatából menekülőben gyors lovat biztosított a királynak. A nehéz döntés lehetett, mert a testvére Tamás így gyalog maradt, így jól meg is ölték. A sziklás hegytetőre épített erősítést akkor még Divénkőnek hívták, később kapta a közeli falu után a Gimesi vár nevet. A Gimes név valószínűleg a gímszarvasból jön, a szlovák neve is erre utaló jelenec. Magát a falut az 1113-as zobori oklevélben említik először. András megfelelő helyet választott és ügyesen építkezett, mert a várat többször is megpróbálták bevenni a csehek, de nem sikerült nekik. Az Árpád-ház kialása után a terület Csák Máté érdekszférájába került, meg is kaparintotta azt, és a tulajdonosait elűzte, akik amúgy a Forgács család ősei voltak. Károly Róbert visszaszerezte a várat, de azt nem adta vissza a jogos tulajdonosainak. Így utóbb Forgács Balázs voltaképpen a felmenői várát szerezte vissza a gyilkosság révén, persze ezért sem jár megbocsátás. Utóbb a vár történetét a Forgács családon belüli perpatvarok más családokkal, köztük az igazán imádnivaló Elefánti családdal való összetűzések épp úgy meghatározták, mint a viharos történelem. Ez tündéri, elefántiak. Ez vajon honnan jött? A forgácsék jó magyar nemesek zírven igyekeztek lavírozni a különböző pártok között, legyen szó Habsburg, szapolyai vagy török pártiságról, vagy ingadozás a kurucok és a labancok között. Párszor fölégették a törökök, volt várkapitánya az a Bornemissza Gergely deák is, aki romantikus hős lett az egri csillagoknak. Mikor a törökök kiűzése után a Habsburgok letarolták a feleslegessé, vagy inkább rájuk veszélyessé váló magyar végvárakat, 1701-ben éppen a kétfejű sas pártján voltak a forgácsék, így megmenekült az erősség a felrobbantástól. A Rákóczi szabadságharcban azonban sikerült rossz oldalra állniuk a végkimenet szempontjából. El is kobozták a várat a győztesek, de a forgács egy szívós nép volt, csak visszavásárolták. Aztán végül egyre kényelmetlenebbé vált a kővár, az 1800-as évek közepétől elhagyták a lakók. Akkor indult pusztulásnak a vár. 1837-ben már csak egy várnagy és néhány hajdú lakta, majd nem sokra utána leégett és nem is maradt lakosa. Azóta rom. Viszont szerencsére nem hordták el a köveit a helyiek. De ennyit a vár történelméről. Induljunk is a fölfedezésre. A várhoz Kimes faluból is el lehet jutni, de most egy másik útvonalon járunk, amely kisebb településről, Kimes Kosztolányból indul. Nem egy magas hegység vár ránk, így nem kell nagyon felkötni a gatyát a színkülönbség leküzdéséhez.
kellemesnek tűnő erdei úton haladunk, az egyetlen kellemetlenséget csak a bőr kipárolgása által vonzott apró legyek sokassága okozza, amelyek nem ártanak, de majdnem annyira idegesítőek, mint a telefonos marketingesek. Közvetlenül 2,2 km lenne a táv, de egy sziklaszírtért érdemes egy kitérőt tenni, ahonnan messziről is jól lehet látni a váromra. Mondjuk a kitérő nálam nem tervezett volt egy kereszteződésbeli rossz irányba fordulás által, ami egy hétköznapi túrabaleset, de végül is megérte. A pontosság kedvéért eme sziklaszét neve Studenyi Rád, vagyis Hidegvár. Nem volt gond a kitérő, hiszen nagy előnye a hegytető lévő célpontoknak, hogy eltévedve sem lehet eltéveszteni, csak mindig fölfele kell menni. Így némi erdőközti kapaszkodás után elénk is tárul Gímesvára. Ami először megdöbbentett, az a vár nagysága, mert bizony nem egy apró végvárról van szó. Gimes falu 1350-ben piasztartási jogot szerzett, ami különleges státusz jelentett, egyben sok pénzt, így nem csoda, hogy a vár is szépen fejlődött. Így nem csak egy puritán lakótorony, hanem palota is épült a hegytetőn. A már leomlott kapun déli udvarba jutunk, ahol egy folyosó hívogat az áthaladásra. A déli udvart övező falra felkapaszkodva csodálatos kilátást tárul elénk. Az északnyugati Kárpátokhoz tartozó Tibet-hegység a Kisalföld peremvidékén emelkedik, délei dombságot láthatunk az Alföldbe szerítülve. A falakról lenézve látszik, hogy a déli kapun kívül a vár teljes hosszában egy sziklaszír pereméhez illeszkedik háromszög alatt. A déli udvarról a felsővárba jutunk, ebben található a viszonylag jó állapotban lévő, magyarán emeletről emeletre bejárható lakótorony. Valamiért mindig izgalmasnak találom az ilyen csupasz kövekre mesztelenített épületcsontvázakat, ahogy elképzelem, vajon milyen lehetett élettel megtelve otthonként. Az utólagosan kipótolt, mai eszközökkel hideg múzeumi bemutatóként berendezett rekonstrukciók kevésbé fognak meg. Talán már kevesebb teret engednek a fantáziának. Gimesvára ettől messze van, szerencsére.
déli udvar és a felső vár jelentette az eredeti vármagot. Később került előbb különállóan felépítve egy alacsonyabb sziklaperemre a gótikus palota. A falak végül összekapcsolták őket a 15. században, kialakult a keleti udvar. A lakóépületből pedig egy barokk kápolna lett a 18. században. A falak itt is a sziklaperemre épültek, a tekintet meredeken zuhan alá a mélybe. Az út visszafelé, a leggyorsabb úton is kellemes, egy erdei tisztáson keresztül vezet az ösvény. Csodálatos panorámával, mi vissza nem térünk Ímes Kosztolányba. Végül nem maradhat el a szokásos, erősen szubjektív értékelés. Kihívás 4. Hangulat 9. Látvány 9. Természet 8. Kultúra 7. Bónusz, romjárás 10. Végpontszám 7,8. Ha kíváncsi vagy még további felfedezésekre, kövesd a csatornát. Itt állatok is vannak.